Fájdalmasan aktuális Ady Endre mondani valója, véli Kapás Ferenc, a szegedi Ady kör vezetője. Az Ady kör újraindítja alkalmait, és ezúttal mindenki felé nyitnak is. Bárki csatlakozhat a körhöz, ahol nem csak Ady verseiről, hanem közéletről is szó esik majd. Az újraindulás kapcsán Kapás Ferenccel beszélgettünk. Mi a nyitás oka? Az új helyszín abszolút rendelkezésre áll, ez a Boldogasszony Sugárú 13-ban egy olyan alkalmas rendezvényhelyszín, ahol a melegítő konyhától kezdve minden más egyéb rendelkezésünkre áll. Az apropója a dolognak az, hogy korábban az volt a jellemző az Ady körre, hogy zárt vagy félig zárt működési rendben tevékenykedett. Na, ez alapjaiban megváltozik, az zárt körűségnek vége, nyitunk. Lesz nyilvántagság, és azokat a tagokat regisztráljuk, de akár a tag maga bármikor vendéget hozhat magával, vagy bárki az adott napon úgy gondolja, hogy az Ady kör rendezvényéről tudomást szeret, és szeretne eljönni, és befér, akkor szeretettel várjuk. Ez nyilván egy jelentős különbség a régi klubhoz képest, vagy a korábbi klubhoz képest. És mivel fog telni egy ilyen alkalom? Mi az, amire várjátok az érdeklődőket? Hát ugye 2010 óta számos ilyen Ady kör volt már, van tapasztalatunk, és az jó. Tehát a Feketesas szalonban ott a Hegedűs Tünde volt olyan kedves, hogy rendelkezésünkre bocsátotta ezt a különleges helyet. Nagyon jó hangulatú rendezvények voltak, egészen addig, hogy egymásnak verseket mondtunk, hogy ismert színészeket hívtunk meg, akik tanítottak bennünket verset mondani, színház igazgatók jöttek vendégként, voltunk többször kirándulni Erdélyben, Ady szülőföldjén, Érmincenten, Szilágyságban és másút. Tehát a programoknak ezt a részét megtartjuk változatlanul. Részben az az elképzelésünk, hogy akarjuk tágítani, tehát nekem van ilyen batyusbál elképzelésem, van ígéretem, hogy talán ismert színésznő, mint Törőcsik Mari megtisztelne bennünket, hogy eljönne egy ilyen alkalomra. A legvadabb elképzelésem, amit nem biztos, hogy meg tudom csinálni, hogy jobb és baloldali és mindenféle oldali egymást gyűlölő politikusok is eljöjjenek, és Ady verset mondjanak a kedvünkért. Na ez utóbbi, ez nem biztos, hogy sikerül. Ha már a politikát említed, van egyébként politikáról, közéletről a szó, ilyen értelműben politikáról szó ezeken az alkalmakon, vagy szigorúan a verseknél, verselemzésnél és Adyról való gondolkodásnál maradtok? Egy normálisan működő, a szó nemes értelmében vett polgári szalonnak az értékeit valaki követni akarja, akkor ott nem lehet lakatot tenni a szájra. Tehát az a világ legtermészetesebb dolga, hogy másként gondolkodó emberek különböző kérdésekről kifejtik a véleményüket. Ez az Ady körre is jellemző. Hogy is mondjam, Adyt tagadnánk meg, ha azt mondanánk, hogy itt nem szabad politizálni. Képtelenség lenne. Ezért különösen érdekes lenne mondjuk, hogyha a nagyváradi káptalanról is jönnének érdeklődők, és jönnének ateisták is, minden további nélkül, vannak is természetesen. Az fontos csak, hogy mindig kulturált körülmények között, mindig egymás iránti tisztelettel történjen azon a beszélgetés, és aztán, hogy ettől még a vélemény más-más marad, az semmilyen bajt nem jelent. És úgy közelítetek ezekhez a kérdésekhez, idézlek téged a sajtótájékoztatóról, ahogy Ady konokdatszal? Abszolút így van. Tehát, hogy mi, akik ezt az Ady kört korábban is csináltuk, és most is lelkesen újra indítjuk, mi végtelen következetességgel hiszünk abban, hogy a világ bizonyos kérdésekben nem jó felé megy. Veszik az értéke a zenének, az irodalomnak, a művészeteknek, miközben én magam tudom, hogy a saját karrieremben a versek szeretete és tudása az milyen érték volt, hogy bíró lehettem, hogy egyetemen taníthatok, és a hallgatóim azok nem menekülnek az óráról, hanem a 10-szer másfél órában szinte kivétel nélkül mindenki ott ül és végig megtisztel, ezt részben én Adynak köszönhetem. Azt meg tudod fogalmazni, hogy miért egyébként? Mi az, ami Adyból ezt úgy gondolod, hogy neked eredményezte, hogy ezeket mind elérted? Tudod, aki 12 éves kora óta Ady bolond, az már szerelem. És a szerelmet megmagyarázni, az nem egy könnyű. Én elég jól dumálok, de azt megmagyarázni, hogy mitől, azt nehezen tudom. Azt tudom csak, hogy néha, amikor egy-egy Ady sort elolvasok, vagy csak eszembe jut, hála Istennek nagyon sokat tudok már. Élveztem például egyszer Teller Edét vittem föl Budapestre, és kiderült, hogy ő is Ady bolond, mint én, és Pestig Teller Edével fölváltva Ady verset mondani, életem egyik leggyönyörűbb pillanata, komolyan mondom neked, és
És valóban úgy gondolom, hogy számos olyan sora van, amitől bizseleg a bal fülcimpám. Annyira szeretem. És annyira okos, annyira értelmes, annyira hiszek benne. Zenében is így vagyok, hogy nem tudom megmagyarázni, miért szeretem, de a bal fülcimpám bizseleg, ha az a zene szól. Lehet kiemelni abszolút kedvenc verset Aditól, és ha lehet, akkor melyik az? Hát, ha így közélettel kapcsolatosan beszélnék, akkor egyértelműen nekem Aditól a Hőkölés népe című vers az egyik nagyon nagy kedvencem. Azt azért olvassátok el, meg olvassa meg tudja mindenki, mert kegyetlen haraggal ostoroz bennünket, saját magunkat, magyarokat, rengeteg igazság van benne, és Adira jellemző módon, ha azt elolvasod minél többször, akkor érdekes módon a kimondott bosszúság az nem haragot vagy gyűlöletet kelt, hanem tetrekészségre sarkal valakit. Ezt mindenképp nézzétek meg, és hát nyilván ember nincs, akit mondjuk a Párizsban járt az ősz, ne fogna meg, tehát hogy mondjak egy másmilyen stílusút is, például azt imádom, és másik 72 verset. Minden egyes nyáron a teljes Adi kötetet végigolvasom, 12 éves korom óta, gondold el, és mindig az a tapasztalatom, hogy mindig másik 11-12 vers van, amelyik, nem, ez így nem igaz, részben más és más az, ami a hangulattól, az adott évtől, az adott pillanattól is függ. Mármint, hogy kedvenc. Így van, mármint, hogy kedvenc, igen. Így gondolom. Itt beszéltünk már sokat közéletről, ha ezekre a dolgaira gondolunk Adinak, de bármilyen típusú verseire ma aktuálisnak tartod Adi művészetét és mondani valóját? Fájdalmasan aktuális. Szomorú, elkeserítő, hogy mennyire aktuális. Olyan mértékben vagyunk eszetlenek az egymás iránti haragban, gyűlölködésben. Olyan mértékben szívjuk be a cuclit a politikusok, a multinacionális és kisvállalkozásoknak, a marketingnek és minden más egyébnek, hogy ha nem olvassunk verset, ha nem nézünk bele az irodalomba, nem hallgatunk a konok emberek igaz szavára, akkor egy olyan irányba halad, akár csak a magyar társadalom is, ami a szó szoros értelmében véve a hatalmas semmibe vezet. Tehát csak említettem itt a sajtótájékoztatón is, hogyha mindenki egy varázsütésre német színvonalon tudna élni, az azt jelenteni, hogy a föld lakosságának vége. Elfogytak az erőforrásai. Ez egy másik világ. El kell kezdeni alapjaiban másként gondolkodni, és ehhez nem kell innovációt mindig kitalálni, visszamenni Radnótihoz, Adihoz, József Attilához. A korábbi tapasztalatok szerint kik alkotják egyébként az Adi kört? Talán meglepő. Megpróbálok felsorolni jó néhányat, akiket jártak és szívesen fogadtunk. Szakértő, egyetemi tanár, autókereskedő, ügyvéd, tiszteletbeli konzul, diák, munkanélküli, borkereskedő, egyetemi tanárja, talán azt esetleg említettem is, tehát egészen meglepő, hogy mennyiféle ember, ugyanerre számítok ezután is. Néhány technikai jellegű információ, mikor, milyen időközönként, hova várjátok az érdeklődőket? Lehet-e már tudni, hogy mikor lesz az első alkalom? Szándékaink szerint januártól kezdve minden hónapban legalább egy alkalommal. A helyszín tehát az Boldogasszony Sógár út 13 alatti rendezvény helyszín. A NOS nevezetű csengőt kell megnyomni, aki jönni kíván. Van Facebookos oldalunk, ahol jelentkezni lehet. Az Adikör titkára Nagy Zita intézi a regisztrációkat. A jogi hátteret a tevékenységhez a Dél-Alföldi Régióért Nonprofit Kft. Biztosítja. A tevékenység maga nonprofit, és mindenki, aki jelentkezik, annak küldünk egy tájékoztatót arról, hogy mit jelent tagnak lenni, ez milyen kötelezettségekkel, milyen jogokkal jár együtt, és megismétlem, hogy vendégeket is bármikor szívesen látunk. Névjegykártyát adni fogunk mindenkinek, illetve most azt beszéltük, éppen kaptunk ilyen kedves felajánlást, hogy művelődési házakban, bölcsészkaron és másútt esetleg kiplakátozzuk majd, és amikor lesz egy-egy speciális rendezvény, az a tapasztalatom, hogy egyre inkább a digitális eszközökön keresztül, tehát egy SMS értesítés, egy Facebookos tájékoztató, ilyen módon fogjuk legkönnyebben elérni a partnereket. Érdekes módon ma már az én hasonló, tehát az én korosztályom is, az idősebbek is simán tudják ezeket az okostelefonokat használni, és ilyen módon tudomást szerezni róla, hogy mi a következő rendezvény. Természetesen kirándulunk is,
Tehát egészen biztos vagyok benne, hogy lesz olyan ősz, amikor Párizsba járunk, és lesz olyan nyár vagy tavasz, amikor Érmintszentre, Szilágyságba, de aztán persze átugrunk Kalotaszegre és Kolozsvárra is átmegyünk, úgy, ahogy most én az elmúlt időszakban már 25-30-szor meg is tettem. Érmintszenten ott annyira jól ismernek már engem, hogy egy kicsit már azt hiszik, hogy talán megváltó is lehetnék azért, hogy ne menjen tönkre, ne pusztuljon el a falu. Nem vagyok benne biztos, hogy van ennyi erőm, de ha tudok, akkor segítek rajta.